vitallogenin. A vitallogenin egy komplex vegyület, amelyben vannak foszfortartalmú zsíranyagok, vannak benne aminósavak, fehérjék, és vannak benne cukorkomponensek is. A mély beléből a lebontott anyagok a zsírtestbe kerülnek, a zsírtest az nem raktáranyag, tehát nem szalonna, hanem úgy működik, mint a magasabb rendű élőlényeknek a mája. Tehát a vegykonyhája a szervezetnek. Ott készül belőle mindenféle hasznos anyag, amelyre aztán később a méh szervezetének szüksége van. Többek között például az immunanyagok, amelyek nagyon finoman kialakított és működő apró kis fehérje molekulák, rövidláncú fehérje molekulák. Ugye itt van egy ilyen nyirokcsomónak nevezett szervecske a fej és a tork határán a méheknél, és ugye ezek észlelik a problémákat, ha például egészségügyi probléma van, vagy valami alacsony szintű mérgezés jelentkezik, és akkor a méh szervezet, ezek a zsírtestek elkezdik termelni azokat a finom ellenanyagokat, amelyeknek a hiányába, például egy-két aminósavnak a hiányába nem tud a méh szervezete megfelelően működni. Tehát a vitallogenin az a tojás sárgájáról kapta a nevét tulajdonképpen ez a vegyület, egy ilyen komplex vegyület, amely meghatároz, ugye az amerikai irodalomban már ez így szerepel, hogy kövérméhek, de hát ez félrevezető dolog, mert ugye nem zsírról van szó, hanem egy komplex, elsősorban fehérjékből és némi cukormennyiségből álló komplex vegyület. Na most ez az a vegyület, amelyet a méheknek fel kell halmozni, és ugye elsősorban a kelés után a fiatal méhek a virágpor fogyasztásával halmozzák föl a testükbe, és ez a készlet, ez gyakorlatilag az egész életükre kihatással van. Hogy mi lesz, hogyha nem megfelelő mennyiségű fehérje áll rendelkezésre, hogy elsősorban a dajkaméhek száma megfogyatkozik, ugye amiatt, hogy visszaesik már a petézés is, kannibalizmus léphet fel, kiszívogatják az álcákat is, a bábokat, az éhező méhek, csökken a kijáró méhek teljesítménye, a dajkaméhek a kijáró méheket általában éjszaka, ez az újabb kutatások szerint éjszaka etetik méhpempővel, ugye ők maguk alig fogyasztanak fehérjét, és mintegy negyede a készletüknek átmegy. Különösen, hogy egy nagy populáció van, hordásos időszakban, nagyon nagy mennyiségű méhpempőt fogyasztanak a kijáró méhek, illetve szednek el a dajkaméhektől. A téli méhek soványan telelnek be, nozéma és varroa kártételen fokozott lesz az előbbiek alapján, hogy a rezisztenciája csökken a méheinknek. Tavasszal vontatottan indul a család, a főhordás kihasználtsága nem lesz sikeres. Ugye az afrikai méheknek általában nincsen szüksége ilyen komoly raktározásra, ugyanis a méheinket, azt most már tudjuk, hogy a mi méhünk is Afrikából eredt, tehát azok a méhek tovább tudtak vándorolni esős területekre, ott, ahol bőségben volt virágpor, amikor erre szükség volt. Ahogy a méhek a mérsékelt égövre jutottak, és a tél egyre zordabb lett, itt meg kellett tanulniuk azt, hogy kell raktározni ezeket az anyagokat a tél átvészelésére, úgyhogy ezért kellett az, hogy ezek az élettani funkciók kialakuljanak a méheinknél. A mérsékelt égövön egyenletes vegyes pollen ellátás kell, itt hangsúlyozzuk a vegyes pollent, ami azt jelenti, hogy ebben is látunk komoly problémát az utóbbi időben világszerte, ugyanis a méhek elvesztették a régi természetes környezetüket, és egyre inkább csak a monokultúrás termesztés miatt egy bizonyos fajta pollenhez jutnak, vagy néhányhoz, és talán ez lehet a rezisztencia problémáknak is az oka. Ugye ezeket a nagy kiterjedésű virágos mezőket, természetes virágpor forrásokat egyre kevésbé találja meg a méhünk. Nos, rátérve a feedbee-re, az elmondottak alapján merült fel világszerte a méhészekben, hogy valamilyen módon a hiányzó virágport minőségében és mennyiségében is pótolni kellene, amivel ugye a méhészek régóta foglalkoznak, és ismert dolog, hogy valamivel a méheket ki kellene elégíteni, ki kellene segíteni őket azokban az időszakokban, amikor virágpor hiány van.
Tudjuk, hogy ilyenkor a méhek válogatás nélkül behordanak mindent, hogyha kiszórunk lisztet, vagy őrölt paprikát, esetleg még port, homokot is behordanak, de ezt Őrösi Pál is említi már a könyvébe, de minden esetre mi azt szeretnénk, vagy világméretekben a kutatóknak az lenne a feladata, hogy olyan tápszert dolgozzon ki, amelyet a méhek kedvelnek, szívesen fogyasztanak, másrészt pedig betölti azt a funkciót, amit éppen várunk tőle, tehát azokon az időszakokon, amikor virágpor hiány van, átsegíti a méhcsaládot. Tehát ilyen anyagnak tűnt a Feedbee, amelyet kanadai kutatók dolgoztak ki, és úgy került be az országba. Különösebbet nem tudtunk róla. Az az igazság, hogy az összetevőit sem lehet tudni biztosan, tehát értve azt, hogy mik a komponensek, hogyan készül, milyen összetevőkből áll. Minden esetre ugye a puding próbája az evés, ezen az alapon vállaltuk el azt, hogy különböző méhcsaládokon kipróbáljuk ezt az élelmet, ezt a virágporpótlót, és valamilyen receptúrát fogunk adni a kipróbálása tesznek a végén, hogy a magyar méhészek hogyan is tudnák ezt az anyagot megfelelően hasznosítani. Ugye elsősorban az élettani hatás érdekelt bennünket, tehát hogy a méhek szívesen fogyasztják-e, elhordják-e, mennyit hordanak el belőle, és ugye azok a méhek, amelyek a kontrollokhoz képest, tehát fogyasztottak, nagyobb mennyiséget fogyasztottak ebből a tápból, hogyan viselkednek a betegségekkel szembe. Ugye ismert a varroafertőzöttség, mindenütt ott van, ismert a nozémafertőzöttség, amely újabban már gyakorlatilag egész éven át jelentkezhet, hogy ezekkel szembe ezek a méhek hogyan viselkednek. A kísérletek során fölmerült az, hogy a porformába való etetés, amit a kutatók, a feltalálók javasolnak. Erre egyelőre nem tértünk ki, mert úgy látjuk, hogy ez elég nehézkes a magyar viszonyok között, illetve a különböző etetés típusokat kellene beállítani, azokat kipróbálni, amire nem nagyon vállalkozhattunk, viszont a lepényformákat, azokat megpróbáltuk. Az úgynevezett híg lepény, amely 20 kg-hoz 12 liter szörpöt ír elő, ezeket készítettük el, és ezt adtuk a méheknek. Aztán egy bizonyos hígabb formába, szörp formájában adtuk, amely több cukorszörpöt tartalmaz, majd később ez egy ilyen saját ötlet volt végül is. Ugye a magyar méhészek hozzászoktak évek során a tavasz folyamán kemény cukorlepény etetésére, különböző gyógyszerekkel vagy anélkül, a méhcsaládok indulásának a segítésére. Ez természetesen adódott, vagy látszott kézzelfekvőnek, hogy ne csak energiát adjunk ebbe az időszakban, hanem olyan táplálékot is, amit amikor még a virágpor dömping be nem indul, az előtt már a méhek hasznosítani tudjanak. Tehát egy ilyen porcukros, esetleg mézzel összegyűlt lepényt is kipróbáltunk. 3 telepen folyt a teszt, az intézet méhállományában, egy közeli méhészetben és egy hobbi méhészetben. A tavaszi kísérletek folyamán a különböző formuláknak a fogyását néztük, tehát hogy egy gyenge, közepes vagy erősebb család mennyit fogyaszt, mennyit képes elfogyasztani, természetesen ugye az időjárás függvényében, és hogyan hat ez a méhcsaládok fejlődésére, hogy alakul a népesség ezekbe a családokba, hogy alakul az anyák petézése, illetve egy fehérje tesztet is végzünk, ami azt jelenti, hogy a kontrollokhoz képest a méhek testében mennyivel találunk magasabb fehérje tartalmat, tehát ez a bizonyos vitellogenin mennyisége hogyan függ össze az etetéssel, tehát valóban emeli-e azt. Azon kívül ugye állandó figyelemmel kísérjük a varroafertőzöttséget, ugye kezelés nélkül, mi általában nem kezelünk a nyár végéig varroa ellen, illetve a nozéma fertőzöttség, amelyet tavasszal, illetve a későbbiek folyamán is figyelemmel kísérünk.